Csak annyis lapát, én Hyperclone vagyok, és itt van velem God of Chips. Sziasztok! És ma vizet 101-ezni fogunk, mivel igazándiból Chipszel nem nagyon tudunk találkozni, ezért ő lesz az életi útmutató. Aha. Ő fog nekünk mindenben segíteni. Nincs kedvem elolvasni a dolgokat. És nem szeretnék végigcsinálni itt egy hosszú tesztet, szóval mik legyünk. Most így Zolitól kicsit áthallatszanak a hangok. Nem baj, leszünk mítikek, mert véletlenül erre kattintottam rá. Arra lehalkítom. Nem gond, hát jó van, én meg a stoppert beállítottam. Oké, legyünk mítikák, legyünk fiúk, úristen, ez Jó, homo. alakítva. Jó van, örülök neki. Jó van, legyünk ilyenek. Legyen rózsaszín hajunk. Nem lesz rózsaszín hajam. És miért vagyok csoki? Na mindegy. Így. Next. Igazándiból ez mindegy, mert aztán... Így tetszik. Úristen, mennyi mor van. Jaj, még jobb. Next. A nevünk, hát... mindegy, legyen egy random. Arlan Sandforge. Ő ezt nem tudom megjegyezni. És így gyors megkeresem ami nekem kell. Másodpercek alatt meg lesz. Amúgy azt akarom, hogy meglátjátok. Középső nevem nincs, és akkor... Én leszek Brandon, a susogós mackó. Don. Kezdjük el. Hello! Én is köszönök. Szia. Next. Jó van, nem érdekel. VSD-vel lehet mozogni. Vagy nyillal. Meg vagy a nyillal, de senki nem van. Úristen, földrengés. Igazándiból ez már a 388. karakterem lesz körülbelül. Mert mindig újat kezdek. De nem gond. Ez egy videó sorozat lesz. Brandonnak, a susogós mackónak az életéről fog szólni, aki egy varázsló. Jó van, biztos. Nem olvasom el. Wow! Kezdjük az alapspellekkel, amiket bead. Hű, trollal sebezzünk mondjuk rá. Az online direkt ilyen látványosokat ad be. Igen, hogy azért lássad, hogy hú, de menő ez a játék. Meg így tehát így nem fog majd ki ilyeneket idézni, hogy cápa. Sebezni ránk 500-at, de csak 50-et sebez. Ez a Scorpio, ez is ilyen 200-akat szokott sebezni. Én 180 körül. Ja. És miért nem látszik a karakterem, azt valaki mondja meg. Na, végre. Állítsd át a textúrát, én is olyankor azt szoktam. Én nem. Hopp, valakire ráírtak Steamen. Nem tudom ki. Biztos, lehet el fognak majd fogyni, és olyankor megpurcanunk. Nagyon rászálltam arra a jobb oldali vízköpőre, ami igazándiból sárkány, és leidézett egy... Ja, itt a szigetes csontváz, ez ilyen aranyos. Ja, meg ebben a játékban van szemétség, hogy van két prémium alagút, ahova csak prémiummal lehet bemenni, és már a vége fele az összes, minden egyes küldetés oda fog vezetni. Ja. És nem lehet megcsinálni, hanem majd prémium. Unikornis. Ez az unikornis olyan aranyos. Na, itt erről a cápáról beszéltünk. 45 élet, ennek nem így kéne lennie. Hogy mindig 45 életünk van? Az nem tölti fel maximál elméletileg. Mi az unikornis, az 500-at tölt föl. Hát itt De az... hogy van 2829 életed, akkor nem tölti fel maximál. Van egy... Hú, ez a kedvencem, a fa. Ez 310-et rásebez mindenre. Ez jó. Nem ma. Kevesebbet sebzek, ezért nem tudom megölni őt. Erre már rájöttem.
Kevesebbet sebzek. Alig bírja el szegény fa azt a nagy böszmekövet. Az a lóember az hol van? Az unicornvényben van? Melyik? A lóember. A lóember. A lóember az unicornvényben van. Oké. Lóember. Diego. Aztán Diego. Úristen, griffmadár. De cuki. ez egy lóember akkor is. A Griff az se rossz, az is 600 körül sebez. Nem, 45 sebzett. Hogy mennyit nem figyeltem pontosan. Minotaur. Direkt belassítják a nyilat, hogy 200 évvel tovább tartson a tutorial. De nem attól sebződtem, hogy nyilad beléd lő, az Meg hogy a fa beléd nő, de amúgy ha megnézed egy ideig még ott van a nyíl a lábadba. Igen, de... Meg Nem attól sebződtem. itt jön a kedvencem. Ez így mindenre fog sebezni, ez a meteorszerűségesség. Itt jön a kedvencem, leidézi ezt a böszmám ízét. És nem... Ja, a széllel sebez. Ez amúgy valami 1000-et sebezhet. Ja, 900-et. na, Ilyen ninja pigeket meg amúgy soha nem fog szerezni, mert ez csak pet adja. Ilyen hogy... epikus Ja, néz ja. ki. Tudod, az a ninja pig adja őket. Az az ökör, ez amúgy tök jó. Melyik? Most csinálom a Nacs? PvP tutoriált. Mert ezzel már a pakliba lehet erősíteni. Ja. Ugyebár. Victory. Győznünk, igen, biztos. Igen. Hú. De nyílez nekem nagyon tetszik. Aha. XP szint. Ennek mennyi élete van ennek a gólemnek? Vagy ennek a Clockwork Golemnek, mert azért lesebeztem. Ja, 885. Van egy pár élete. 10 perces videók lesznek. Ó, Kiklops. Azt, amik vannak itt. Úgy döntöttem. Kiklops az nem is 300-at sebez. Ne. Cyclops az minden sebez, de nem 300-at. Sokat. A troll. Körülbelül az sebez 3. Igen. Itt Az ilyen- össze-vissza futkározó játéna, mindegy. A Kiklops az olyan kb. 400 körül van. Mordám. Mordám. Mint Space. Mordám. Én Space-el szoktam. Space-szel? Az is működik. Tényleg, hú, mostan tőlünk. Level 5-östől lehet petünk, 7-estől foghatunk halat, lehet PvP-zni, majd meg lehet kastélyunk. King. Én luxus villába akartam jönni, de hát akkor kastély is meg fogja tenni. Nem, majd egy idő után lehet venni egy saját várat. Tényleg. Aha, azért kaptam egy tornyot, amit a szobában elég nehéz lerakni. De lehet, csak nem lehet hátra menni tőle. Meg úgy semmit nem lehet tőle csinálni, meg gondolom kicsit foglalja a helyet. Hát csak egy torony van a szobában. Mordám. Ezt a módszert még nekem Zoli mutatta. Amúgy Chips, te most konkrétan hol is helyezkedsz el úgy helyileg? PvP tutoriált csinálom. Ja, jó. Most kell támadni Fire fel. Az erőbb izével X-Carabeusszal. Itt Úgy most jó, is X körülbelül ezt szeretem. az béna. Tök jó most miért. Úristen! Akkor a sárkánya van, mint állat. Mit kell csinálni? Ja, meg kell ölni ezeket a izéket. Mik ezek? Harry Potterben is benne voltak. Dementor? Dementorokat. Wow. Ez mi? Ez mindig itt van, hogy beszéljek ezzel, azzal, amazzal, meg ezzel az emberkével. Na és mit kell csinálni, végre elteleportált. Kezdjünk egy bloodbattle, amit a szélsőre idézünk. Úgyse én fogom megölni, de nem baj, mert így megkapásba kapunk 2-t. Na milyen tízes vagyok? Úristen. Tudom. A gyereknek unikornisa van. Én egy zsiráfot akarok. Én unikornist, vagy sárkányt. Mert ez 2 mítikus lény. Az unicorn is. Az mítikus lény. Igen. Te az unicorn isra gondolsz. Úristen, annak 2000 Ennek élet. milyen lénye van? Te mi ez? Ez egy pajzs meg egy kard? Ennek milyen petje van? Ja igen, egy pajzs meg egy kard.
Olyat láttam már én is. az Nagyon jó pet. Nagyon jó pet. De tudod mennyit sebez? Egy ilyen kis gömböcskét generál föléd, ami megvéd konkrétan a mindentől. Tök jó, hogy a gyerek úgy döntött, hogy ő most nem fog választani, szóval így fél órát kellett itt válni. Majdnem sikerült, csak fél percet kell. Ja. De nem lehet, hogy miért kell egy embernek 30 másodperc, mire eldöntöm, hogy miért támadjon. Ja. Vagy nem védekezzen. Hát inkább beszéljek az emberkével. Mert ez nekem most ő. Nem akarok veled harcolni. Arra van a járda tervezve. Az ugrás az meg arra jó, hogy... Ja, körülbelül ennyi. Semmit nem lehet rá. Semmit. Semmire nem való. Ezt nézzétek. Ott egy 15 mm-es akármi. Hát le tud ugrani? Hát persze, hogy nem, mert miért lehetne? Szerintem csak annyi, hogy így szimbolizáljad ezt, hogy a járdára föl kell menned, és akkor úgy ugrasz egyet, de... Beszélni kell a Seprűt hippivel. már megkaptad? Nem, még csak most fogom. Most kell megölnem a Fire Sphere Boots. Mi van? A Dark First kell megölni. A kettőt. De olyan jó varázsló pálcám van az a wow. Svájc. Bűvészeknek van. Chest. A játékban vannak elrejtvény, hát nem nagyon elrejtve, mert valamikor a játék közepén van. Egy láda. Mondjuk, hogy nyitsz, akkor általában. De ti már csak a következő részben fogjátok azt látni, hogy megküzdök avval a 2 darab tündérkével. Sziasztok!